180 perc Mong Attilával. 4:07 van. Az éjszaka az országgyűlésben elfogadták az új médiatörvényt. Az érvényben lévő törvény és a rádió szabályzata szerint hírhez véleményt nem fűzhetek. Ezért a szerkesztővel, Bogár Zsolttal egyetértésben most 1 percig inkább néma csendben maradok, az új médiatörvény miatt, tehát a 180 percből 1 perc csend következik. Negyed hét múlt 2 perccel, folytatódik a 180 perc.